Sziasztok Zoom lakók, vagy GD lakók, mert úgy jobban hangzik. Ez itt a Rádió Zoom, és azon belül is a QWERTY. Itt van velem Berkó Dávid. És Mohai Gergő. Az vagyok én. Nézzük a legfontosabb tech híreket. Törödere, 6 milliárd euróra büntethetik keresője miatt a Google-t az EU. Európában jön az ingyenes internet elérés. Kitört a maffia háború a kiberbűnözők között. Súlyos hibát találtak a Windowsban. Ez gyors volt. A Nokia megvette az alkatát. Törödöröm, kezdjük az elején. 6 milliárd euróra büntethetik keresője miatt a Google-t az EU. Az érdekes, nézzünk is csak bele, hogy miért. Hát elvileg elég sok versenyi szabályzatot sértett meg a Google, és emiatt a EU nagyon-nagyon durván, de nagyon durván be akarja perelni. A Google pedig készen áll arra, hogy védekezzen a feladatvállalkkal szemben. A Google-t többek között azzal vádolják, hogy indokolatlan előnyben részesíti keresőjében saját szolgáltatásait, illetéktelenül másolt tartalmakat weboldalakról, kizárólagos megállapodások kötött hirdetési partnereivel, illetve hogy korlátozta más platformok használatot a kereskedők számára. Ezen kívül Android rendszere miatt is számíthat néhány kellemetlen kérdésre a kereső óriás. Hoppá. Ez gond? 6 milliárd euró, hát igazából így belegondolok, a Google-nek ez semmi, tehát így... Ez így zsebből kifizeti. Hát itt kidobja az ablakon is szerintem, hát most komolyan az egész semmi, mert nézzük csak. Írnak itt valamit a pontos pénzügyekről. Szóval a Google-nek a Microsofthoz hasonlóan nem sikerül megvédeni magát az EU előtt a feladatvádakkal szemben, akkor az Unió akár éves bevétele 10%-a, azaz mint 6 milliárd euró, az csak 10%-a, akkor mennyit keres? Számítsuk ki, Berkő, kis matematika. Talán 60 milliárd euró? De nagyon okos vagy. Oké. Ez az ár 5-ször magasabb összeg lenne, mint a hasonló ügyekben eddig kiszabott legnagyobb büntetés. Na hát. Ami eddig 1,1 milliárd euró volt. Mármint a legnagyobb büntetés a Google-nek? Ja nem, itt van. Az Intel volt kénytelen kifizetni ezt a 1,1 milliárd eurót egy hasonló ügyben még az elmúlt évtized végén, és 3-szor annyi, mint amit a Microsoft fizetett ki az elmúlt 10 évben összesen versenyügyi büntetésekért. Tehát az Intel többet fizetett, mint eddig a Microsoft az elmúlt 10 évben, ilyen büntetések miatt. Tehát ez is mutatja, hogy a nagy cégek, mint az Intel, Microsoft, vagy a Google, fizetni Apple. A büntetések miatt, és néha rendszeresen kapnak. Nem rendszeresen, hanem néha. De viszont ezek belekalkulálják szerintem elég sokszor, mert néha meg is éri nekik, mert sokkal több pénzt szereznek azáltal, hogy megszék a szabályokat, és aztán mégis mind a kevesebbet fizetnének ki. Lehetséges ez nekik, van nektek ennyi pénzük? Ez biztos. Nézzük csak nagyon meg. okosak, de akkor ezt miért nem veszik figyelembe a bíróságon? Akkor miért csak 10%-át, miért nem fizetik ki 100%-át? Nem is a 100%-át, mit mondtál? 60 milliárd 60 milliárd euró, hölgyeim és uraim, 60 milliárd euró a tét. És az hány forint? Hát az egy csöppet több. Hát 6 milliárd, azt jelek 1800 milliárd forint. 18 000 milliárd forint. Hű. Azt már hallod? Azt már nem egy zsebből kéne kifizetni, hanem 2 zsebből. Hát... Az akkor is egy nadrág. Igen. Egy nadrágomon általában 2 zseb. De ha több? Akkor Pocket Racer. Bizony. Vagy a verseny. És mehetünk is tovább. Következő hírunk. Európában jön az ingyenes internet elérés. Na? Ez már valami? Nézzük ki a képen. Na? Mark Zuckerberg. Igen. Mark Zuckerberg. A The Facebook megalapítója. Hát így jobban hangzik. A The Facebook. Kérlek, olvasd te is egy picit. Hamarosan Európában is megérkezik az internet. A Facebook és számos mobil szolgáltató együttműködéséből létrejött program keretében, amelynek az egyik célja az ingyenes internet elérés biztosítása az adott terület lakosai számára. Úristen, és ezt maga Mark Zuckerberg, a The Facebook alapítója, a közösségi oldal alapítója, én jobban mondtam, és jelenlegi vezetője jelentette be a Facebookon tartott nyilvános fórumon. Hát azt mondta, annyira a nyilvános fórum a Facebookon, hogy lesz ingyen ez EU-ban, és akkor kommentben, hogy hű de jó, hű de okos vagy, like,
ezt megosztom. Srácok, mikor lesz ez várható? Nekem már nagyon kéne, mert múltkor már lejárt a pénz a tártyámból, és nem tudok fizetni. Ingyenes net, ez nekem is kell, én is akarok, én is. Smiley, képek, görges lejjebb, ez csak egy bajszús doncsú. És hasonló képeket Nagyjából. láttunk. Igen, úgyhogy oszd meg ezt a Pikachu-t, hogy lájkol, és menj tovább. Oké. És van itt egy kép Mark Zuckerberg-ről, amit nem láthattok, de nagyjából így néz ki. Pont így. Értjük. Igen. És kérlek, olvasd az idézetét Mark Zuckerberg, de Mark Zuckerberg-ös hangon. Igen, mindenhova el akarjuk vinni az internet.org-ot, ahol az embereknek szüksége van erre. Azokkal az országokkal kezdjük, ahol legtöbb elérés nélküli ember van. És mindenki számára lehetővé tesszük a csatlakozást. Tehát azt akarja mondani, hogy több pénz kell neki, és jobban el akarja terjeszteni a Facebookot. Valószínűleg. Közölte a 30 éves alapító. Korábban többek között Indiában, Kenyában, Tanzániában elindult a program. Így hamarosan az európai országokban is bevezetheti az ingyenes internet elérést. Jó, de egyébként, hogy akar ezt elérni, miből akarja fizetni, mert azért a szolgáltatóknak ez elég sok pénzkésést jelent, hiszen manapság ezek a cégek mind az internetből élnek meg. Mondjuk mi is az interneten élünk, úgyhogy mindenki manapság az internetből él. Hol lennénk internet nélkül? Most tényleg egy napra képzeld, eltűnik az internet. Mi történik a világgal? Én egy katasztrófa filmet tudnék csinálni szerintem. Biztos. Kell vele egy főszereplő, egy apa, mert fontos, hogy apa legyen a katasztrófa film főszereplője, akinek van még egy kis gyereke, általában kislány, vagy egy kisfiú, még azt nagyon szereti őt, meg a feleségét, és kell neki egy feka barát, aki Will Smith, és vagy Will Smith, és megment a világot. És azt elfelejtetted, hogy fel kell vennünk egy csomó háttérszereplőt és statisztát azért, hogy sorokban ott üljenek. Mindegyik sorokban egy ember. És ami legfontosabb, hogy mikor jön a katasztrófa... De várj. Egy csomó statisztát fel kell vennünk, hogy mindenki üljön egy-egy sarokba. Mindegyik sarokba csak egy. Teljesen mindegy, az utcasarokra is kiülhet. Billentyűzettel a kezében és egérrel a kezében fogja addig fogni, amíg vissza nem jön az internet. Igen. Határozottan nem. Igen. Szóval nem értjük. Mi van akkor, ha az emberek akkor elkezdenek tévét nézni? És mi van, hogyha már az interneten keresztül jön nekik a tévéadás? És nincs internet? És nincs tévéadásuk? Te úristen! Tudod, mi fog történni? Én nem. Szóval ne akarjuk, mi történik internet nélkül. Bizonyára az emberek megpróbálják megkeresni maradék internetet, mobilnetet kérnek egymástól, persze az sincsen, semmi sincs. Az emberek verekedni fognak az utolsó UTP kábelért is. Ez érdekes lesz. Vagy kialakítsák a saját neteket szép lassan, mindenki felrakja a kis elrejtett felnőtt képeit a mappájából, így kis otthoni csoportokat alakítanak a Windows Networks használatával, és saját internetet alapítani a lakosok. Elsőbb egy kis település, egy kis város, egy kis utcarész, és akkor végén már városok csatlakoznak, aztán országok és új országok keletkeznek, új megyék. És van, akik nem vannak az internetekből, mert azokat nem szeretik, viszont ők sem és úgy megváltozik a világ akármilyen. Értjük. Durva. És újra be fognak indulni a közösségi oldalak. De ne félj, nem fog megtörténni, mert Mark Zuckerberg egymaga fog nekünk internetet adni. Mark Zuckerberg a Facebook alapítója. Hoppá! A szolgáltatás keretében csak néhány alapvető szolgáltatás, köztük a Facebook és a Wikipédia. Mondjuk az alap. Elérésre van lehetőség, így a fizetős internet elérések eltűnésére az internet.org internet.org megjelenésével nem kell számítani, ugyanakkor a szolgáltatási lehetőséget adhat azok számára, akiknek még utóbbiak megfizetésére sincs módjuk, hogy csatlakozzak a világ, mint nincs is hozzá eszközök szerintem eleve, tehát ez az okostelefon, egy számítógép legalább, és bekapcsolok a digitális világ vérkeringésével. A Wikipédia az egy nagyon jó dolog, mert így minél többen fogunk puskázni az órákon. Én nem szoktam puskázni. Persze. Nem, kajak, nem.
Nem Te nehéz csak ez a pisztolyal- szakképzés. Mi? Te csak pisztolyjal szoktál venni, mi? Én csak pisztolyjal megyek. Oké. Hát oké, értsük el. Mark Zuckerberg tervezi, hogy Európában is legyen Wikipédia és Facebook elérés a rászorulóknak. És... Kitört a maffia háború az hiberbűnözők között. Ne, fúss! A Kaspersky Lab egy ritka és szokatlan kibertámadást észlel, amelynél a kiberbűnöző egy másikat támadott meg még 2014-ben. Együttleg! A Helsing nevet viselő kisméretű, technikailag nem túl fejlett, többnyire ázsiai kormányzat és diplomáciai szervezeteket célzó kiberkém csoportot érintett egy adathalasztámadás. Itt lényegében arról van szó, hogy valami kibertámadás történt egyikre a másikra, és ez egy képregény róla? Vagy mi? Aha, úgy néz ki. Durva, szóval van egy YouTube-os képregényes film, amit meg lehet nézni ezzel kapcsolatban. Hát erről nem is tudok többet mondani, lényeg az, hogy... Igaz, Berko? Pontosan? Súlyos hibát találtak a Windows-ban. Úristen, megtámadnak minket a Windowson is keresztül, csukva az ablakokat! Oké. 97-ben egy kutató, A-R-O-N Spangler, jobban hangzik úgy, hogy Aaron Spangli, felfedezett egy hibát az Internet Explorer-ben, ami lehetővé tette, hogy egy támadó ellopja a felhasználói adatainkat, kihasználva a Windows Server Message Block, röviden SMB protokoll egy hibáját. Lényeg az, hogy réges-régen, még 97-ben volt egy hiba Explorer-be, egy apró hiba, ami most újra felvette a fejét, és az új SMB-vel még több szoftvert lett vele feltölni, vagy még több szoftvert érint ez a probléma. Méghozzá 31-et, mondjuk is egy jó néhány példát, ismertebbek például az Adobe Reader, az Apple QuickTime, az Apple Software Update, Internet Explorer, Windows Media Player, Excel 2010, Science High-Tech, Norton Security Scan. Teljesen mindegy, egy csomó Norton vírus. A végez, rengeteg vírusító, Bitdefender. Hol nekem úristen, Bitdefenderem van? Engedjetek ki! NetReflector, Van itt még ami ismerős? Science, TeamViewer. Ne! A TeamViewer is. Mondjuk, mint hogy a TeamViewer-en eddig sem lehetett volna netán. Még ezek főleg olyan alkalmazások, amiket interneten keresztül tudunk letölteni, vagy alkalmazni, vagy akármi. És ez mindez azért, mert. Szóval a lényeg az, hogy már akkor 97-ben felfedezték a hibát, és még mindig nem nagyon javította ki a Microsoft, szóval kapnak egy, hát nem kekszet. Díjat. Kapnak egy díjat. Amiért? Ami felrobban. Nagyon jó ötlet. Te miért kötöttél a nyakadra egy egeret? Légy szíves, vedd le. Halott. Az egér. Hát azért halok, mert nincsen bedugva, meg nincs be áram alatt. Meg akartam menteni az egeret. Most nem azt mondtam, hogy az USB-t dugd bele a konnektorba? Hanem az egeret? Jó. Szóval... igen. Szóval az SMB átirányítás miatt elég sok szoftvert érint ez a hiba, de majd előbb-utóbb biztos meg fogják oldani. Erről a hírről röviden, és az utolsó hírünk. De várjál még. Gyakorlatilag ez az SMB hiba, ez azt jelenti, hogy te elmész, fogod, egy internet kávézóba felcsatlakozol a wifi-re, meghallgatod az iTunes-on egy zenét, és közben már meg tudnak téged támadni és lopni az adataidat. Micsoda? Igen, meghallgatod az iTunes-on egy De még nem ittam meg a kávémat. De téged már megtámadtak, teljesen mindegy. Őket nem érdekli. Nem csináltam semmit. Ránézte a barátnőmre, aki éppen kávézott, és még ki is fizettenek az internet kávéját. Ne bánts! Ez veszélyes. Hoppá. Eléggé, de egyébként csak addig, ameddig fent vagyunk az interneten. De, ha most belegondolsz, a Windows 10-ben már nem lesz Internet Explorer. Hanem Spartan, de attól még az összes többi másik program is ott lesz benne. Amiket érint. És az nem feltétlenül muszáj, hogy legyen Internet Explorer.
Hát jó, én nem vagyok egy nagy hacker, de mohaja vagyok, és ez így nem elég ehhez. Mehetünk tovább, Berkóra? Hogyne? A Nokia megvette az Alcatelt. A Nokiát megvette Microsoft. a Microsoft alatt van Nokia. és a Nokia alatt lesz. Az Alcatel. Na hát, hamarosan mindannyian egyesülni fognak egy nagy közös cégben, és meg fog szűnni a verseny. Vagy nem. Soha. Köszönöm szépen. Szóval kedden nem írtunk róla, de írtak róla, hogy a Nokia és az Alcatel tárgyalásokat folytat a két cég egyesüléséről, és itt is a lényeg. 2016 első felében lezárulnak a megállapodást érintő tárgyalások. Hát nem tudom, miért kell itt olyan sokáig tárgyalni, elég annyit fizetnek neked 15,6 milliárd eurót, mert annyit fognak fizetni az Alcatelnek, és átírják, amit kell, és szerintem ennyi elég lenne, de tudjuk, hogy nem, ez nem így van. Inge, és a Nokiának van egy ismert térképszolgáltató akármilyen, a hír, és ennek az értékesítését tovább akarják majd fontolgatni, és ugye ez egyik fő termékű egyébként, és ezt akarják majd a Alcatelen is nagyon híresztelni, bár nem tudom, hogy ez miért olyan fontos ide. Az Alcatel felvásárlás nem fogja érinteni a működését, hát akkor ezért nagyon jó. A felek abban állapodtak meg, hogy az Alcatel mi? Hát ez nekem már túl bonyolult, légy szíves, olvasd. Az Alcatel és a Lucent részvényesei, tehát akiknek van az Alcatel és a Lucent részvényekből papír, értem. Azok 0,55%-nyi nem kell papír, manapság interneten működik, meg minden ilyesmin, elektronikusan, igen. Szóval. Részvényt kapnak mindenből. Igen. Mindenből. Tehát akiknek eddig az Alcatel és a Lucent részvényeiből volt papírjuk, azok most a Nokiából kapnak. Tehát őket annyira ez nem fog érinteni, nem fognak elveszni. Tehát az értékpapíroknak nem fog elmenni az értéke. Pontosan? De ez már gazdaság. Pontosan. Ha már gazdaság, akkor említsük meg így a végre, hogy a cég vezérigazgatója továbbra is Rael Suri. A Nokia mostani vezetője marad. Suri. Oh my god. Hát én nem igazán szeretem a Surikat. De nem is mondtam, hogy utálom őket, ugye el vagyok velük és kész. Nézd, milyen sok érdekes hír. Innyeszkedj meséli lánynemű. Olyan beszél magyarul is? Ki tudja. Hát, nem tudom, Berkó, mit akarsz még mondani így ezzel a tech információkkal kapcsolatban fontos lehet. Úgy látom, nagyon mondani akarsz valamit. Talán még az, hogy sokak számára mondjad már, légy szíves. Várjál, még a monológumot elmondom, jó? Tehát nagyon sokak számára fontos lehet az, hogy Magyarország egyik legnagyobb térképprogramjának a cége ingyenessé teszi magát a saját programját, az iGo-t. Az iGo-t! Úristen, az iGo-t! Az iGo-t. Már szerintem láttam elég valamit az iGo-ról, de mit kéne tudnunk az iGo-ról? Kivicces, mondd el nekem. Hát igazából az iGo az ugyanúgy, mint egy térkép alkalmazás, ugyanúgy működik, elvégre ugyanaz. Csak annyi különbséggel, hogy ez nem a megszokott Google-ös, Androidos, Google által kifejlesztett, hanem ez egy saját magyar cég által kifejlesztett program, amely térkép. Amely szoftver. Pontosan. Itt is van a hír, na hát. Ingyen jön az okostelefonos iGo. Az alkalmazás 10 éves szülnapját ünnepli a fejlesztő NNG. Ebből az alkalomból beszélgettünk a már 770 fős magyar cég vezetőivel, Balogh Péterrel. Szerinte a Google nem fog autót gyártani. Ez egy interjú, vagy mi ez? Minket ennyire nem érdekel. Szóval lényeg az, hogy okostelefonos az iGo. Ezt nem is tudtuk. Sokan vártuk már, igen, hogy iGo navigáció legyen Androidra. Hát, nem is tudtam eddig, hogy micsoda, tehát nem, eddig is meg voltam nélküle, köszönöm. Hát ahelyek eljutok. De miért iGo egyébként Igo, olyan mint az iglu hajlódaskák, vagy Lego is lehetne. Vagy Cségo. Nem mindegy. Hát igazából itt nagyon sok érdekességet nem találunk erről. Csak megnézzük, hogy jön az ingyenes okostelefonos iGo. És akkor ez neked jó.
Meg mindenki másnak. Nekem ez jó. Igen. Oké. És akkor ennyi lett volna már a QWERTY. Ennyi volt? Hogyne? Tuti? Tuti. Sajnos el kell mennünk, mert adásunk most nem fér be, hiszen elkezdett a kiberháború, és elég nagy itt a csata. Ne, Gergő, ne! Microsoft Office War.